Sziasztok! Jó régen csináltam már hármas kapcsolati kivetést, úgyhogy most az következik, és igyekszem rövidre fogni. Szokásunkhoz híven van az együtt élő pár, és van a másik, akik nem élnek együtt, és a középső személy az ugyanaz. Aki lehet férfi, lehet nő, helyettesítsétek be, kérlek mindenkit. Mindenki úgy, ahogyan az ő helyzetére érvényes. És akkor azzal kezdünk, hogy mi a helyzet, mi történik az együtt élő párnál. Erre kérnék szépen, hogyan élik meg az ő kapcsolatukat. Erre kérnék szépen 2 a nő részéről, 2 a férfi részéről, úgy, ahogy itt van, de egyébként meg ti, ahogy helyettesítitek, tehát nő, férfi, nő, férfi. És akkor ki mit jelent, azt meg ti nálatok azt eldöntitek. Tehát 2 kérnék szépen, hogy mi a helyzet a nő szerint a kapcsolatukban, akik együtt élnek, és mi a férfi szerint, a középső személy szerint. Mehet kijebb, így. Úgy látom, hogy a középső személy párja úgy gondolja, hogy a hűségben nagy változás történt. Lehetséges, hogy ő már tudja azt, hogy itt harmadik fél is csatlakozott a kapcsolatokba. Minden esetre érzékeli azt, hogy itt az egymás iránti elköteleződésükben változások vannak. És megkérdezzük akkor, hogy mit jelent itt a halál, mit tudhatunk meg arról bővebbet. És a hűségre is kérnék szépen. Hát váratlanul megbetegedett, mármint itt maga a kapcsolat, úgy gondolja a társ, hogy váratlanul történt legalábbis az ő számára a kapcsolatban a változás, és az, ami régen jól működött, hogy ilyen kellemesen el tudtak egymással lenni, el tudták a közös ügyeiket intézni, viszonylag jó létben is tudtak élni, ebben is valamiféle változás állt be, legalábbis a társ az így éli meg. A középső személy viszont úgy gondolja, hogy félelmei, az anyagiaktól való félelmek azok, vagy az anyagiaknak a túlhangsúlyozása, az benne félelmeket hozott létre, és akkor kérnék szépen itt a féltékenységre, hogy mit jelent. És a pénzre is. Olyan, minthogyha itt lehetséges, hogy egy új szituáció állt elő, mégpedig az, hogy a korábban megszokott anyagi helyzetük az leromlott, és itt a másik személynél is lehetett már ezt így érzékelni, hogy itt hirtelen valami történt, olyan, mint a beütött volna akrak. És ugyanezt ez jön ki itt a középső személynél is, hogy itt valami új és kevésbé jó irányba változtak a dolgok. Itt pedig arról beszél nekem, hogy lehetséges, hogy olyan okból történt itt a változás. Egyrészt valamihez való túlzott ragaszkodás, de valamilyen függőség is közrejátszott, illetve azok az akadályok, amelyek ő benne ott volt, vagy körülötte ott voltak, tehát leginkább ilyen lelki, belső akadályok, amiket ő nem tudott magában így
lerendezni, feldolgozni. És ezek okozhatják azt, hogy mondjuk ez az anyagi síkon, az anyagi életükben, anyagi vonatkozásban is megjelenik. Tehát ez úgy működik a világunk, hogy amit mi belül megélünk, rossz dolgokat, akkor rossz megnyilvánulások következnek. Ha jó dolgokat élünk meg, akkor és az harmóniában van a mi életutunkkal, ami előre meg van tervezve, akkor azt viszont nagyon pozitív módon tudjuk megélni, és itt lehetséges az is, hogy ő letért az élet útjáról, de mindjárt megkérdezzük, hogy mi a helyzet a másik kapcsolatban, és ott is 2 kérnék a középső személy részéről, és 2 a harmadik fél részéről. Tehát a középső személy szerint milyen az a kapcsolat, akik nem élnek együtt. És a harmadik személy részéről hát a középső személy nagyon macerásnak éli meg azt a kapcsolatot, ahol jelenleg nincs ott. Az nagyon nehézkes, tele vitával, veszekedéssel, de lehet, hogy ez csak benne van, lehet, hogy ezt ő magában éli meg, és akkor most kérünk is rá, hogy a pénzre is kérnék szépen még, hogy mit tudhatok meg bővebbet róla. És a bosszúságra is kérek. Lehetséges, hogy itt ugye ez a kapcsolat is szorosan összefügg azzal, amit itt amit itt látunk, tehát itt az anyagiak változása. És itt megint nekem arra utalnak, hogy itt lehetséges, hogy a munkájában történt változás, és ebből kifolyólag nagy hatással volt erre a kapcsolatra is, és emiatt voltak, vagy vannak benne ellentmondások, rossz gondolatok, és az leginkább azzal függ össze, hogy milyen kapcsolatban reménykedik ő, mármint itt a harmadik féllel kapcsolatban. Tehát, hogy milyen legyen ennek a kapcsolatnak a minősége, és ezt nagyon befolyásolja a munkája, és valószínűleg ez így egy az egybe az, hogy egyébként meg az ő anyagi stabilitása megrendült, és emiatt itt olyan változások történtek, ami őt elgondolkodtatja, elbizonytalanítja, ezért ő sokat agyal gondolkodik, mi legyen, hogy legyen, nem tudja kitalálni, hogy hogyan legyen. Szóval így ez ide is kihat. A harmadik fél részéről viszont a nagy szerelem látszik. Ő úgy éli meg, hogy ez a kapcsolat ez egy nagyon szerelmi alapon nyugszik, és ő ebből a férfinak, vagy hát a középső személynek a belső csatározásából nem nagyon látszik, hogy észlelne valamit, de megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a szerelem. Ez a szerelem mit jelent itt? És mi a gyermek? Mit tudhatunk meg róla? Ebből nekem az jön, hogy lehet, hogy tisztában van azzal, hogy itt alapban úgy indult a kettejük kapcsolata, hogy ez nem egy érzelmeken alapuló, hanem inkább csak egy szenvedélyüket megélő kapcsolódás, mert hogy ott vannak benne az érzelmek, de a lelki síkat azt ő kevésnek tartja. És
a szenvedélyről is inkább csak beszélnek, mint megélik. Tehát nekem úgy jön ebből most, akik nincsenek együtt, már úgy értem, hogy nem élik napi szinten együtt az életüket, hogy ők nem valódi párkapcsolatra szövetkeztek, vagy legalábbis alapban így indult, viszont a harmadik fél az szerelmes lett, legalábbis olyan érzéseket érez, de azt tapasztalja, hogy mégsem olyan nagyon, mégsem tud elmélyülni ez a kapcsolódás. Úgy legalábbis, ahogy azt ő szeretné. És ennek a hiányát éli meg, hogy nincs meg az a mélyülés, amit ő várt volna ettől a kapcsolattól. De hát itt akkor fölhívnám a figyelmet arra, hogy nagyon sokszor esünk ilyen illúzióba, hogy elkezdődik egy kapcsolat, és akkor mindjárt gyorsan beleképzelünk más dolgokat is, mint ami van. Mondjuk a párunk nem mondja ki azt, hogy szeret, de mi tudjuk, hogy szeret, nem is utal rá, hogy szeret, hiszen nem jön, nem telefonál, nem töri kezét, lábát, hogy velünk legyen, hogy velünk beszéljen, és akkor, amikor ez így történik, ennek ellenére mégis azt gondoljuk, hogy hát ő mégis nagyon szerelmes. Hát nem biztos. Tehát amikor szeretjük a másikat, akkor igyekszünk a lehető legtöbbet vele időt tölteni, együtt mindenfélét, és ha ez mondjuk még az égiek által támogatva is van, akkor pedig könnyű a kapcsolódás, összejönnek a találkozások. Tehát ebből lehet tudni, ilyen jelekből, hogy ez támogatott-e vagy sem. De akkor megnézzük, hogy mit gondolnak egymásról a felek. Megnézzük, hogy akik együtt élnek, ott a nő, a társ, ő mit gondol a középső személyről. 2 kérek rá. És mit gondol a középső személy a társáról? Ami kijött a társról, vagy a társnál, az az, hogy már megint van neki valaki. Ez így jött, szó szerint, amikor a 2 lapot leraktam, tehát, hogy olyan, mintha ez már nem először fordulna elő, a középső személlyel már volt neki hasonló fel nem vállalt kapcsolata, emellett a társ mellett, és ő ezt így ezzel a mondattal konstatálja, vagy veszi tudomásul, és akkor kérnek szépen itt a látogatásra, hogy arról mit tudhatunk meg. És a gyermekre is kérek. És amikor ezt így elkezdtem rakni, akkor az egy kérdés jött vele együtt, hogy mit akar ezzel a sors neki üzenni. Gondolja itt a társ. Mi az, hogy már megint van egy ilyen kapcsolata a párjának, mit akar neki a sors ezzel üzenni, mi az, ami felé kellene haladni, miért van itt az, hogy a remény és az ígéret, tehát, hogy ezt gondolja, tehát, hogy inkább azt mondom erre, hogy elgondolkodik azon, hogy az ő reményei, meg az egymásnak tett ígéreteik, azok jók-e, stabilak-e, tényleg az-e a jó számukra, vagy jó ennek a kapcsolatnak, vagy ha gyermek van, akkor a gyermeknek, vagy valami más itt az üzenet az égiek részéről, azzal, hogy itt már megint van egy kapcsolódás. És hát minden esetre úgy látszik, hogy ő így elgondolkodott ezzel kapcsolatban. És a középső személy részéről pedig, hogy mit gondol a másikról,
Hát azt gondolja, hogy nagyon szerencsétlenül alakulnak vele kapcsolatban a dolgok, és megkérdezzük, hogy miért gondolja ezt, úgyhogy a halálra kérnék szépen, hogy mi az, amit erről még tudhatunk, hogy miért gondolja ő ezt, hogy ilyen szerencsétlenül alakulnak a dolgok, és a szerencsétlenségre is kérek. Mi veszett el? Hát rengeteget gondolkodik rajta, ezt nyomatékosítja itt a gondolat, és azt, hogy elveszett. Tehát, hogy ezt is, amit mondtam, hogy elvesztek azok a dolgok, ami régen jó volt. Minden, és itt megint ezt a veszteséget erősítik meg. Tehát, hogy a középső személy eljutott odáig, hogy ő átgondolja nagyon sokszorosan, hogy itt ebben a kapcsolatban, akivel együtt él, ott már semmi nem működik normálisan, semmi nem működik jól, mindennek a veszteségét, a hiányát éli meg, mindenben a rosszat látja. Lehet, hogy régen mondjuk jó volt ahogyan gondoskodott róla a párja, de most már az sem elég jó. De az is lehetséges, hogy régen például ő túl idealizálta ezt a kapcsolatot, és most kezdi olyannak látni, amilyen valójában, hogy sosem volt ott olyan nagy gondoskodás, például csak ő neki voltak nagyon kicsik az igényei, és lehet, hogy mondjuk így a harmadik személyen keresztül, vagy a sokadik harmadik személyen keresztül felnyílt a szeme, és meglátta azt, hogy hát más családokban, más férfiaknál a társuk azért az sokkal többet nyújt. Szóval, hogy korábban ő egy ilyen szemellenzőt hordva nem látta mondjuk a tényleges valóságot, és most látja, vagy a saját belső igényeire vonatkozóan nem látta azt, hogy ő neki mire lenne valójában szüksége. És most őnála bekövetkezhetett esetleg egy olyan lelki változás, ami által leesett ez a szemüveg a szeméről, és olyannak látja a világot, amilyen, és rádöbben, hogy ez messze nem az, amit ő valaha is akart. Csak valamiért elfogadta, azért, mert mondjuk a barátok azt mondták, hogy hú, te milyen szerencsés vagy, hogy ilyen jó csajt kaptál, és meg hasonlók. Tehát, hogy ő például felvághatott, idézőjelben mondom, tehát, hogy ő villoghatott az ő barátnőjével, a társával, ezért őt irigyelték, és nem tudták, hogy közben pedig hát nem az, aminek látszik, de őt eleinte elvakította ez a dolog, hogy ő villoghat vele, és elnézte a többi dolgokat, és közben rájött, hogy ja, hogy igazából nagyon-nagyon más beállítottságúak, nagyon eltérő a nézőpontjuk, nagyon eltérő a világnézetük, és ezt most kezdi így belátni, és ilyenekre jöhet rá. Tehát nem azt jelenti, hogy ő a társa az rosszabb lett, vagy nem adja meg mindazt, amire ő képes, csak például ő rájött arra, hogy ő meg nem erre vágyik. És ilyenek megtörténnek nagyon gyakran a 40 éves kor fölötti korban, mindenki számára, vagy mindenkinél megeshet ez, mert abban az életkorban érjük el azt a szellemi fejlődésünket, amikor ilyen módon megnyílik számunkra a világ. És például ez megnyílik, vagy ez a gondolat megszületik benne, és akkor ezen elkezd itt őrlődni 3, 4, 5, 10 éven keresztül, még nem, 55 évesen majd el fog jutni oda, hogy azt mondja, hogy oké, akkor borítok mindent, mert nem bírom tovább. Tehát ez megpróbálja. De ez csak egy példa volt. Tehát, hogy most itt nem erről van szó, hogy most ő borítani fog,
hanem ilyen jellegű energiák működnek mindenkinek az életében, ha észreveszi, ha nem. De megnézzük, hogy akkor akik nincsenek együtt, nem élnek együtt, azoknál mit gondol a középső személy a társáról? 2 kérnék szépen itt is. És a társa mit gondol a középső személyről? Olyan, mint hogyha itt a harmadik fél az kicsit idősebb lenne, mint a középső személy, legalábbis sok esetben lehetséges, és azt is mutatják a lapok, hogy viszont nagyon kellemes vele lenni, és lehet, hogy ez így összefügg azzal, amit mondtam, hogy ő neki ez a harmadik személlyel együtt töltött idő nyitja fel a szemét arra, hogy ő valójában mindig is ezt szerette volna. És belement abba, amit meg otthon, vagy hát ott abban a kapcsolatban megkapott, és itt ezt látom, hogy ő itt egy olyan kapcsolatot érzékel, amiben a másik személy érett, megfontolt, lehet vele normálisan beszélni, lehet vele együtt lenni, lehet vele mindent csinálni, mert az is jó, hogyha csak úgy együtt vannak. És megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt az özvegyasszonyról, és az örvendezésről. És azt is megtudhatta például ebben a kapcsolatban a középső személy, hogy milyen az, amikor igazi hűség, igazi kitartás van egymás iránt. Nem biztos, hogy ők egymás iránti kitartásukról és hűségéből tudhatta meg. Lehetséges, hogy abból, amit így vele beszéltek, vagy ahogyan ők átbeszélnek világnézeti vagy egyéb dolgokat, de az látszik, hogy ezen ő mélyen elgondolkodik, vagy elgondolkodtatja, és ebből megint az jön nekem, hogy ő neki ezt a lelki fejlődését, ezt a magába merülést, ezt ő meg kell, hogy tapasztalja, és ez a kapcsolódás, ez nagyon is elősegíti. És akkor most elmondom, mert most jutott eszembe az, hogy igen, nagyon gyakran előfordul, hogy azért jön be egy harmadik személy az életébe valakinek, hogy fölnyissa a szemét, és megértse végre a saját belső világát, hogy ő mi is tulajdonképpen, mire is lett volna szüksége mindig is, és mi az, amit elnyomott magában, ezért, azért, amazért. Tehát, hogy itt ezt is jelentik itt a lapok, hogy ő neki lehetséges, hogy azért kellett ebbe a kapcsolatba belemenni, mert ő neki ezt a belső utat végig kell járni, és ebben a relevációban nem tudta megtenni. És elnézést kérek ettől a vele együtt élő társtól, aki olyan szemszögből nézi, de én most főleg a lelki oldalára hegyezem ki, hogy ő mit élhet át, és mit gondol, és talán az a személy is, tehát ha te társként nézed, akkor te is megértheted jobban a társadat is, és te is tudsz hozzá változni, viszonyulni, és úgy tudsz esetleg hozzá szólni, akkor a kapcsolatotok javára lehet ezt fordítani, amit most itt hallasz mindent. És megnézzük, hogy akkor a harmadik fél hogyan gondol a középső személyre, hogyan gondol ő, bocsánat, már elkezdtem rakni, mert itt közben a fejemben elmentek már előbbre a dolgok, tehát, hogy itt úgy gondolja a harmadiként beérkezett személy ebbe a kapcsolatban, hogy
azok a hazugságok, amelyek lehetséges, hogy az elején voltak, azok kezdenek változni, de ebben elég bizonytalan mármint a harmadik fél, hogy most tényleg változik-e a hazugságok, tényleg változnak-e a dolgok, vagy csak úgy tűnik a számára, vagy csak a reményei túlzottak, és ezért látja úgy, ahogy, és akkor nézzük meg a halálra, hogy arra mit kapunk még, plusz információt. Nem, ő az. Hát igen, hogy ugye a harmadik fél lehet, hogy azt hallja a középső szemétől, hogy az a másik kapcsolat az eléggé rogyadozik, halódik, és már nem sokáig tart ki. Én nem ezt látom, azt látom, hogy a középső személy a lelki úton van, és ott is látja az eseményeket, és itt is látja a dolgokat, de egyenlőre nem az látszik, hogy ott a meglévő kapcsolatát azt ő föl akarná rúgni, hanem sokkal inkább az látszik, hogy elbizonytalanodott úgy mindennel az életével kapcsolatosan, hogy tulajdonképpen ő eddig milyen életet élt, hol volt ő eddig. Ez olyan, mint amikor ráeszmél az ember a világra, és akkor kinyílik a szeme, és akkor kimegy, és akkor meglátja, hogy jé, kék az ég. És akkor eddig nem volt kék. Hát ő nem is látta. Tehát, hogy tehát ilyen érzést érzékelek én most a középső személy részéről, aki kezdi meglátni az életet valójában. Tehát kint járt ő, és mégsem azt látta. Én ezt úgy szoktam magamban elfogadhatóvá tenni, hogy én létrehoztam magamnak egy kis saját világot, és én abban éltem, és minden, ami abban nem illeszkedett, azt kizártam belőle. És akkor egyszer csak kinyílik az ajtó, és már nem tudom többé azt az zárt világot megtartani, és ki kell menni rajta, mert kilöknek, és lehetséges, hogy itt őt kilökték ezzel a kapcsolattal az ő kis zárt világából, hogy ébredj már fel, és láss. És itt most ezt érzem, főleg a középső személy részéről, és főleg most neki van, amikor a társnak, illetve a harmadik félnek érzek jobban, de most a középső személynek az energiáit érzem itt, azt hiszem. Itt most sokkal erőteljesebbnek érzem az övét, de megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt, milyen érzésekkel vannak ők egymás iránt. A társ mit érez a középső személy iránt? 2 lapot kérnék szépen. És a középső személy mit érez a társa iránt? Hát a társa az nagy elkötelezettséget érez, azt érzi, azt gondolja, hogy őket a sors összehozta, és akkor ennek így kell lennie. És kérnék szépen akkor a hűségre 2 lapot. És a szerencsére is. Még akkor is, hogyha ez egy nagyon szomorú szerelem, nagyon szomorú érzés, és csak reméli, hogy nem állandóan lesznek újabb és újabb kapcsolatok. És akkor itt emlékeztetném a társat arra, amit az előbb elmondtam, hogy próbáljon beszélni a középső személlyel, ha egyáltalán volt valaha köztük olyan kommunikáció, hogy beszéltek egymással, vagy lehetséges, hogy nekik az lett volna már eredetileg is a feladatuk, hogy megtanuljanak egymással ilyen nyíltan, őszintén kommunikálni, és ha nem tudnak, akkor pedig azt kommunikálják le, hogy
hogy ez így nem lehet élni. Tehát a kettő közül valamelyiket meg kell tenniük. És akkor a középső személy részéről pedig azt látom, vagy hogy úgy érzi, hogy megváltoztak a társával kapcsolatos vágyai, kívánságai, és akkor hogyan változtak meg? Hát gyökeresen azt látom, de a halálra kérnék szépen. A halálra kérnék szépen. Hát itt nagyon jelentős változás volt, és a vágyra is kérnék szépen akkor plusz információt. Lehetséges, hogy tengernyi akadály volt közöttük. Lehetséges, hogy túl dimenzionálta ennek a vágynak a szerepét a kettejük kapcsolatában. Egyes esetekben ezt érzem, hogy amit az előbb is mondtam, hogy ő ráeszmél arra, hogy nem a feje irányította, és akkor ezt így finoman mondtam, hanem más testrészé volt az, ami ebbe a kapcsolatba sodorta és tartotta, és közben nem vette észre azokat az akadályokat, azokat a hiányosságokat, azokat a veszekedéseket, vitákat, amik a kommunikáció hiányosságából fakadtak, és akkor itt ez nagyon is összecseng, amit itt az előbb a társnak mondtam, hogy nem volt meg köztük az a lelki kapcsolódás, aminek kellett volna lenni. Itt most én azt gondolnám, hogy itt leginkább a gyermek az utódláson volt a hangsúly. Ahol ez van, ahol nincs, akkor ott pedig a szenvedélyek megélésére helyeződött a fókusz, és valahogy most ezt érzi, hogy az elmúló félben van benne, vagyis hogy az, amire most tisztábban rálát, hogy ez így történt. És akkor megnézzük, hogy akivel nem él együtt, ott mit tudhatunk meg arról a kapcsolatról, hogyan érez a harmadik fél iránt a középső személy, és hogyan érez a harmadik fél a középső személy felé. A középső személy nagyon bizonytalan, hogy ez a hármas kapcsolat, ez fenntartható-e, jó-e, mit kezdjen vele, és akkor kérnék szépen a féltékenységre. Miért gondolja mindezt? És a bíróra is kérek. Hát azért, mert otthon ő mégiscsak egyedül van, mármint a másik kapcsolatában, és megint az erősödött meg, hogy itt a hármas kapcsolati létforma, az nem biztos, hogy az, amire ő vágyik. Tehát amit az előbb mondtam, hogy így kezd benne szétnyílni, vagy kinyílni a világ, és szétlát a teljes világát látja most, és kezdi látni, hogy nem biztos, hogy ez a kicsapongás az ő stílusához, az ő lelkéhez hozzátartozik, és kezdi felismerni, hogy ez igazából a menekülés volt a vakságából, amiben élte az életét. A harmadik személy pedig még mindig reménykedik, hogy ez a kapcsolat ez fennmarad, itt, hogy lesz kommunikáció közöttük, lesznek ígéretek, vagy voltak már ígéretek, és azok be lesznek tartva, de akkor erre kérnék szépen még, hogy mik ezek a remények, hová. És a levélre is kérek.
hogy visszatalál hozzá ez a középső személy, váratlanul megtörténik a csoda, és a titkos kapcsolatuk végül is hát legalizálódik, felvállalásra kerül. Ő még ebben ringatja magát, úgy látom. Ezt most így nem mondanám neki, hogy igen vagy nem, mert nem tudom megnézni, de megnézzük mindjárt azt, hogy hogyan alakul a kapcsolat. Azt láthatjuk, hogy a két nőivel jelzett személy, ők egészen finoman élik meg ezt a hármas kapcsolatot a nehézségek szempontjából a középső személyhez képest. De akkor hogyan alakul ez a kapcsolat a jövőben? 2 kérnék szépen az együtt élő társ részéről, és 2 a középső személy részéről. A társ részéről valami változás fog következni az otthonukban, vagy az otthonukkal kapcsolatosan, a középső személyben pedig még nagyobb lesz a bizonytalanság, ő még inkább nem tudja, hogy most ez mi, vagy hogyan és mi legyen. És akkor kérnék szépen a házra. És az utazásra is. Egyre reménytelenebbé válik a társ, úgy látom, mert lehet, hogy beszélnek egymással, és ez nem a titkos kapcsolatról tulajdonképpen, és ez nem egy olyan irányt fog mutatni neki, hogy az meg fog szűnni. Tehát nem vagyok benne biztos, hogy itt a társ megérti azt, hogy itt nem a titkos kapcsolat a lényeg, hanem a középső személynek a lelki átalakulása. És emiatt én nem azt érzem, hogy ő ezt így úgy érti meg, ahogyan azt itt most az energiák mutatják. A középső személyre ugye azt mondtam, hogy még nagyobb lesz a bizonytalanság, úgyhogy kérünk szépen a veszteségre is plusz információt, hogy hogyan, miből gondoljuk ezt. És a bíróra is kérek. Hát nagyon-nagyon sokat agyal, sokat gondolkodik a helyzetén, azon, hogy tulajdonképpen nincs meg benne a vágy erre a kapcsolatnak a megújítására, hiába akarja újra és hiába gondolja ki az eszével az, hogy ő megújítsa ezt a kapcsolatot, nem igazán működik, vagy benne nem tud működni, nagyon sok benne a kétség, nagyon sok benne a belső küzdelem, és nem érzi jól magát a bőrében, nem érzi jól a mindennapjaiban, úgyhogy az ő részéről a együttélős kapcsolata, hát az nem lesz jobb a mostanihoz képest, ő maga nagyon rosszul fogja érezni magát, azt úgy látom. És a másik kapcsolatnak hogyan alakul a következő 1-2 hétben a jövője. Lássuk, hogy ott középső személyre kell 2, hopp, akkor fordítva volt lerakva, és a másik személy részéről is kérek 2. Hát igen, így sem tudja megélni a középső személy azt az örömöt és boldogságot, amit ő mondjuk a kezdetben érzett. Miért? Kevés pénzre kérek.
és a szomorúságra is. Nem tudja gondtalanul kiélvezni az otthon kényelmét tulajdonképpen ebben a kapcsolatban, bár nagyon vágyna rá, és megtapasztalta, hogy itt meg is tudja kapni, de mivel ez ellentmond, összeütközik a jelenlegi élethelyzetével, ezt ő még nem találta meg a megoldást, hogy hogyan tudja összeegyeztetni magában. A harmadik fél részéről pedig egyértelműen azt látszik, hogy az ő érzései azok nagyon hullámzóak lesznek, hol szereti, hol nem szereti, hol gyűlöli ezt a jelenlegi szituációt, és akkor a betegségre kérnék szépen. És a szerelemre is. Mert bár lehet, hogy lesz közöttük sok kommunikáció, sőt találkozás is, egyes esetekben, másoknál viszont nem igazán lesznek se kommunikáció, se találkozás, viszont szeretné elmondani, hogy mit érez, és mit gondol, és hogyan van, és hogy szeretné kijönteni az egész minden belső világát a középső személynek, de itt azt gondolom, hogy a megoldás, és akkor most kifejezetten a harmadik személy részére mondom, hogy a megoldás az nem a középső személy a problémátokra, hogy ezt az érzés hiányt élitek meg, hanem hogy a saját magatok elfogadásával vannak gondok, tehát hogy nem értékelitek magatokat, azt hiszitek, hogy ő szépnek, okosnak, jónak, szerethetőnek lát, ettől vagytok ti szépek, okosak, jók és szerethetők, és nem. Ezt úgy magatoktól kellene tudni, hogy ti szépek, okosak és szerethetők vagytok, és megérdemlitek azt, hogy legyen egyetlen társatok, aki ezt elmondja nektek minden nap, mert ő tényleg így is gondolja. De ezt akkor fogja elmondani, ha ti is úgy gondoljátok. Tehát ez egy ördögi kör, ami ott kezdődik, hogy ti elhiszitek magatokról, és nem kell hozzá a másik személy, és ha ő elmondja nektek ezt minden nap, akkor ettől ti boldogabbak vagytok, de akkor sem érzitek rosszul magatokat, ha nem teszi, mert ti tudjátok, hogy azok vagytok. És itt határozottan ezt javasolnám, tanácsolnám, mert itt ezt az elbizonytalanodást érzem ezekből a lapokból, hogy hogy a középső személy most magával van elfoglalva, ez titeket kibillent abból, hogy hát másképp szokott lenni, és akkor hogyan és mint van. És ezt viszont csak úgy lehet, hogyha nekiálltok és erősítitek az önbizalmatokat, ami viszont ezek mindegyike belső gyermek, tehát gyermekkorban, fiatalkorban hozott karmával összefüggő problémák, amit hát el kellene kezdeni megoldani, mert ha nem, akkor ti is eljuthatok ebbe a stádiumba, hogy ilyen helyzetbe hoz az élet. Ez mindenkire, bárkivel megeshet. Akik itt nézitek, mert ti valószínűleg fogékonyak vagytok, és ti azokhoz az emberekhez tartoztok, akiknek ez lesz, ez az egyik feladata az életben, és így tudtok hozzájárulni a bolygónknak és az egész világ mindenségnek a szebbé és jobbá tételéhez. És ez egy olyan kiveszett dolog, hogy átérezzük azt, hogy mi kis porszemként a világban mégiscsak hatással tudunk lenni, és igen, tudunk lenni, csak ehhez magunkat kell először felemelni, és ha ebben tudok segíteni nektek, akkor, vagy bármi, tehát a ti kapcsolatotoknak,
a megnézésében, vagy az összeillőségetekben, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet. Keressetek nyugodtan. Mind egyéni kirakásra, mind az asztrológiai összehasonlításra, mind az önismereti belső gyermekmunkára, mert ebben mindben tudok segíteni, és rengeteg tapasztalatom és megélésem van, ami különösen érzékenyé tesz abban, hogy most átérezzem a bárkinek a fájdalmát és a nehézségeit. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm, hogy kibírjátok, ez most ilyen hosszúra sikerült, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!